Sziasztok, Vivi vagyok, hát ki más lennék. Na hát, így akartam tévozni. Szerettem volna ezelőtt is felrakni erről videót, de nem tudtam. Nem volt kedvem hozzá, és hát azért olyan régen volt új videó, mert hát így 2-3-4 napja. Azért volt olyan régen videó, mert hát azért, mert suli. Sokat tanulni való, még akkor is ugye 4-es vagyok. Hát egy kis figura, amit így. Mindegy. Na hát, akkor játszok is. Mert éppen 1 percnél tart a videó. Akkor. És majd írjatok rossz kommentet, jó kommentet. A jó komment azt jelenti, hogy maradhat ez a mindenség, minden, és a rossz komment az meg rosszat jelent, vagy összekeveredtem. Bocsánat, hogyha a jó komment az vagy rossz komment, vagy kettőzzel mondtam a rossz kommentet, nem figyeltem. Próbáltam a agar.io-ra koncentrálni. Közben még nem is indult el, akkor hú de sokan kergetnek. Velünk a Párizs, ez a Párizs. Velünk ennek nincs nev, akkor mekkora, ez nem is, na. Ja, szóval 2 óriási van belőle, akkor értem. Jaj, de sok Párizs. Hú, gyerekek, ez normálisan mondanám, akkor így óriási, nagyon nagy, olyan nagy, hogy nagyon óriási, mint hogyha egy nagy óriási, nem tudom mi lesz. Magyarul. Szlovákul nem tudom. Közben Szlovákiában nem tudok olyan csikával. Gyuke. Gyere. Jó. Gyere, ebbe. Hékás. Én nem szeretnék társkereső oldalra fellépni, mert ott volt egy társkereső oldal. Hogy miért ilyen hülyeségeket küldöz az internetre? Megeszlek. Én foglak megenni, nem ő. Nem a NASA fog megenni, hanem én foglak megenni. Mondom, hogy én, de mind a kettőnket megettek. Hogy lehet ezt kékszelni? Tudja? Jó, még nem töltött be ottan. A HG az nekem úgy belaggolt, hogy már csak Redstone Crafton működik. Szóval HG nem lesz olyan sokszor, mert én meg nem szeretem annyira a Redstone Craftot. Hogy? Ezt utána bárcsak ki lehetne rakszon kapcsolni ezt a reklámot. Hittem, hogy igazi. Próbálok vele nem foglalkozni. Hallom, hogy a testvérem a 47-es lábaival lépked a lépcsőn. És becsukja az ajtót. Aztán megint lépked. Egyelőre nincs további információ. Jaj, gyerekek! Hát ez mi? Hát, szerintem ennek vége is lehetne, akkor is ugye 4 perces. Na, sziasztok!